most a Hospice House Narcisz kampányának a fotózásán vagyunk, és mióta vagy ennek az egésznek a támogatója? 2016-ban kezdtem már a Hospice Alapítvány jókékony főtolyaként indulni a versenyeimmel, és hát nekem ez a nagyon közel áll hozzám ez a Hospice dolog, már dolgoztam a Hospice House-ban. Én is egészségügyi dolgozat voltam, mielőtt edző lettem, és nagyon közel láttam, hogy milyen nehéz a hozzátartozóknak és a betegeknek indulni. És volt valamilyen személyes érintettséged ezzel kapcsolatosan, vagy egyszerűen csak felfigyeltél arra, hogy segíteni szeretnél? Igazából, amikor már beléptem a Hospice mellé, akkor már nem dolgoztam a szakmában, de hát ez hozzám tartozott. De tulajdonképpen maga az egészségügy volt az, amiben... Igen. Fiatalon, amikor dolgoztam is, és ápoltam betegeket, haldokló betegeket, akkor ezt mindig valahogy úgy magammal visszám, szerintem végig az. Igen. És azt tudod, hogy most jelen pillanatban milyen fotózásunk van? Tehát, hogy egy olyan csapat készíti most a sminked meg a hajad, akik teljes messzélségben a Hospice ház mellé álltak, és ezek a fotósorozatok, amiket készítünk, azok annak az eladásával fogjuk támogatni a Hospice házat. Úgyhogy most egy ilyen nagyon beauty fotósorozat fog készülni rólad, amikor a Narcisz lesz a kezedben. És gondolom, hogy nem eltársulunk fotózásokra, de ezek az ilyen, mármint ilyen jellegű, amit most vagyunk, ugye? Hogy majd fogunk neked segíteni, majd fogunk neked irányítást adni, hogy hogyan kell mozogni a kamerát, úgyhogy akkor várlak majd a kamerák előtt.